én édes jó Istenem, oltalmazó segedelmem, vándorlásban reménységem, ínségemben lágy kenyerem. Vándorfecske sebeszárnyán, vándorlegény vándorbotját, vándorszékely reménységét. Jézus áld meg Erdély földjét. Vándorfecske hazatalál, édesanyja fészkére száll. Hazajöttél, megáldottad, Csíksomjói Szűz Mária. Most pedig szeretném felkérni Sárospatakváros polgármesterét, Aros János urat, hogy az felolvassa a szolidaritási kiáltványt. Hölgyeim és uraim, Sárospatakváros képviselőtestülete nevében nagy tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket. Sárospatakváros képviselőtestülete legutóbbi rendes képviselőtestület ülésén egyhangú szavazással döntött arról, hogy csatlakozik ahhoz a szolidaritási mozgalomhoz, amellyel testvériséget vállalunk nyíltan székely testvéreinkkel az őket érintő atrocitások miatt és az őket jelenleg is érintő elnyomás miatt. Szolidaritási kiáltvány. Mint Sárospataknak, az anyaországi városnak, a magyarság iránt elkötelezett polgárai pártoktól és politikától függetlenül kegyelettel emlékezünk a székely vértanúk napján azokra a honfitársainkra, akik a hazájuk iránti hittel, reménységgel és szeretettel áldozták életüket a nemzeti önrendelkezés ügyéért. Üdvözöljük és elfogadjuk a Székely Nemzeti Tanács indítványát, amely szerint ez a nap mostantól a székely szabadság napja. Történelmi gyökereink ősidőktől fogva mélyen összekapcsolnak bennünket. Közös emlékezéssel, együttes fellépéssel, összetartozásunk kifejezésével csatlakozunk székelyföldi nemzettestvéreinkhez. Most, az autonómia évében különösen, minden eszközzel támogatjuk az egységes és oszthatatlan székelyföld megőrzésére irányuló törekvéseket mindaddig, amíg el nem nyerik ugyanazokat a jogokat, kiváltságokat és lehetőségeket, amelyek megillették történelmének korábbi évszázadai alatt, és amelyekkel napjainkban a nyugati demokráciák önálló etnikai, területi, közigazgatási, kulturális régiói is rendelkeznek. A székely szabadság napján Istentől megáldott, szebb, szabadabb, teljesebb jövendőt kíván a székelyföld valamennyi lakosának. Köszöntjük őket magyar szívvel és szeretettel. Sárospatak, 2013. március 10. Akik aláírták a szolidaritási kiáltványt, Sárospatakváros önkormányzata, Magyarok Világszövetsége, Magyarok Szövetsége, Református Egyházközség, Rákóczi Szövetség, Trianon Társaság, Görög-Katolikus Egyház, Sárospataki Vasalbert Kör, Történelmi Vitézi Rend, Római Katolikus Egyház, Református Kollégium és számtalan sárospataki jóérzékű lakos. Pedig megkérem Önöket, hogy hallgassuk meg Dobránszky Tímea szavalatát. Sajó Sándor, magyar ének 1919-ben.
mint egykor Erdély meghajszolt határán, a fölriasztott utolsó bölény, úgy állsz most népem, oly riadtan árván, búd vadonának reszkető ölén. És én, mint vérem nüktető zenéje, ahogy most lázas ajkadon liheg, a hang vagyok, mely belesír az ébe, és sorsod gyászát így zendíti meg. Két szemem, szégyen, homlokom, gyalázat, s a szívem, ó jaj, színik fájdalom. Mivé tettétek az én szép hazámat, hová süllyedtél pusztuló fajom? Fetrengsz a sárban népek nyomorultja, rút becstelenség magad is neved. Én mit tegyek már, romjaidra hullva, lehajtom én is árva fejemet. Laokon kínja, Trója pusztulása, mesének oly bús, sorsnak oly magyar. A sírgödör hát végképp megvan ásva, a föld, mely ápolt, most már eltakar. Bum Nessus ingét nem lehet levetnem, de kínja vád, s a csillagokra száll. Ha végzetem lett magyarrá születnem, magyarnak lennem miért így csúf halál? Nemzet, mely mágiát maga gyújt magának, és sírt vesztére önszántából ás, hol száműzötté lett a honfibánat, és zsarnok göggé a honárulás, hol a szabadság örjöngésbe rothad, s megváltott latrot egy kép megfeszít, hol szívet már csak gyávaság dobogtat. Ó, rajtunk már az Isten sem segít. Pattogva, zúgva ég a magyar erdő, az éjszakába rémes hang üvölt. Lehult az égből a magyar jövendő, millió göröngyé omlik szét a föld. De bánatomnak dacra lázadása, mint őrület, mely bennem kavarog. Fölrebben most is egy-egy száncsapásra, még nem haltam meg. Élni akarok. A mindenségbe annyi jaj kiáltson, ahány magyar rög innen elszakad. A 10 körmömmel kelljen bár kiásnom, kikaparom a földből a holtakat. Meredjen égnek körül a határon, tiltó karjuknak végtelen sora, s az égboltján fönt lángbetűkkel álljon egy égő, elszánt zordon szó, soha, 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 soha egy kis göröngyöt innen. Se vér, se alkú, se pokol, se ég, akárhogy dúl most szentvetéseinkben idegen fajta hitvány söpredék. E százmaszlaktól részegült világon bennem hitvallón egy érzés sajog. Magyar vagyok, a fajomat imádom, és nem leszek más, inkább meghalok. Uram, tudd meg, hogy nem akarok élni, csak magyar földön és csak magyarul. Ha bűn, hogy lelket nem tudok cserélni, jobb is, ha szárnyam már most porba hull. De ezt a lelket itt hagyom örökbe, s ez ott víjog majd Kárpát havasán, és belesírom minden ősirökbe. El innen, rablók, ez az én hazám! És leszek szégyen, és leszek gyalázat, és ott égek majd minden homlokon. S mint bujdosó gyász az én szép hazámat, a jó Istentől visszazokogom. És megfúvom majd hitem harsonáit, hogy tesz még Isten gyönyörű csodát itt. Bölcsővé lesz még minden ravatal, havas Kárpáttól Kéklő Adriáig. Egy ország lesz itt, egyetlen, s magyar. Jogom sincs, meg nem is akarom titokban tartani, az imént Stockholmból hívtak minket. Stockholmban is ugyanez folyik, és szeretettel üdvözlik a sárospatakiakat. Bele kellett hallgatnom az énekükbe egy református éneket, a felbaráti drága Jézus kezdetűt énekelték éppen. Kedves jelenlévők! A szózat éneklését követően felvonulásra kerül sor. Az úttesten haladva ne szakadozzunk le, kövessük a magyar és a székely zászlót. Elfoglalva helyünket a zeneiskola nagytermében a Szent Erzsébet úton, nagygyűlésünk emlékező műsorral folytatódik, és a nemzeti imádságunkkal fejeződik be. Kérjük Önöket, hogy figyeljünk a rendezők tanácsaira. Végig rendben, méltóság teljesen haladjunk. Énekeljük el most együtt a szózatot.